Tehát itt nincs behatolás, mert nem ment be a lövedék, csak behasította és benyomta, meg eldobta. Elképzelhető, hogy milyen ez, amikor az ember veszi fel. A gumilövedékes gáz- és riasztó fegyverek piacának az idei egyik nagy újdonsága volt a keserű művektől a Revenge 14M revolver. Tehát azért ez elég durva. Ez egy duplának a nyoma. Mint a többi hasonló keserű revolvernél, a dob itt is levehető. És ugye a bezsírozott 15 mm-es gumigolyót kell szemből benyomni, és ezt tényleg kézzel, segédeszköz nélkül meg tudtam csinálni. Hát most gyakorlatilag a mellavak közepén célzom. Tehát 5 lövés szórása 5 méterről, hát ugye ennek itt van a középpontja, ez olyan 12 centi környékén van, ami bőven megfelelő. Ez viszont a célzott ponthoz képest egy kicsit lefele hordott. Hogy kiszakítottam. Ez egyébként körömmel könnyen kihúzható belőle minden eddig tesztelt töltényfajta, és a hátrarúgása az olyan, mint egy éles 22-esé. Torkolati energiáját tekintve ezzel a 15 mm-es gumilövedékkel és a lápó riasztó tölténnyel 100 joule, ami azért igen jelentős ebben a hordható méretű kategóriában. Más típusú riasztó tölténnyel, melyekben gyengébb a töltet vagy lassabban égő lőpor van, olyan 80 joule környékén tud. Rátettünk 10 darab 15 mm-es gumigolyót, amelynek a tömege 24-25 g, ami ugye akkor azt jelenti, hogy egy lövedék 2,4-2,5 g. A legnagyobb különbsége ennek a típusnak a korábbi változatokhoz képest, azon kívül, hogy 6 helyett 5 lövetű lett, az anyagában rejtőzik. Ez a fegyver ugyanis minden fődarabját tekintve alumíniumból készült, tehát a tok és a dob is alumínium, az első szerkezet pedig acélból van. Ezáltal lényegesen jobb a sütése, mint a korábbi keserű fegyvereknek. Az acél első szerkezet ráadásul double action only, így a kakas nem tud elakadni a ruházatba rántáskor, és nem is maradhat véletlenül felhúzva a kakas. És egyébként, ha megnézzük, egészen kis erővel el lehet sütni. A kedvencünkre az 1240 g-os telekutyakajás konzervdózra lövök rá. Ups, ez nem gyenge az. Tehát ott látszik az impulzusa, ahogy ezt eldobta. Találtunk földön kilőtt gumigolyókat, ugye gyakorlatilag sértetlenek, a minimális vágás van a 12 mm-es, nyugodtan betölthető, és nem égett át a 15-ös se, de azért ezen is van egy kis nyom. Ami még rendkívül nagy előnye ennek a fegyvernek, az a tömege. Ugyanis nem értük, a fegyver üresen mindössze 501 g-ot nyom. Ami a brutális méretéhez képest egyébként döbbenetes, amikor kézbe veszi az ember, kicsit olyan érzése, mint a játékfegyver lenne. Mert annyira ellentétben áll a nagy méret és az igen könnyű tömeg, tehát ez a két fegyver együtt mindössze 1 kg. Viszont ez a napi viselésben kifejezetten előnyös, és mondjuk így, hogy a kis súly ellentételezi azt, hogy a nagy dob miatt elég széles a fegyver. Tehát most szelér és belop riasztó tölténnyel próbálom a rövendőt. Tipikus önvédelmi távolság 3 méter körül.